Azt mondod, itt akarni kell így. Ja. Ez már nagyon csombik tényleg. És ebben valami bolondot. Bal oldalt van a bubusz. Csak helyzet, fiú. Látom? Figyelj, szembe vannak. Arra megy előre. Igen? Vigyázz! Meg volt! Szép volt! A buktin bazd meg! Lent az árokban? Miski van ott. Mellettek van valaki, de beszélnek. Mellettek rá. Szembe kell Hát mozgásban lesz. Jó, Dani! Megvolt! Szemben a hordók közül, zöld hordók közül, most megy visszafelé. Bocs! Menjünk én előrébb még most. Nem bírok. Előbb tudtok jönni? Itt vagyok mellette. Ó, bazd meg. Igen, az van jó. Velem szembe is egy. Ó, bazd meg. Vigyázz. Kiszedtem egyet. Szép volt!
Gyere gyorsan! Nincs egy utolsó tára. Meg volt! Faszal! Bal oldalt a Misi, jobbra. Meg volt, szép volt! Kiszedted? Az egy centivel átfogunk belőle! Meg vagytok? Megmond a revansz! Maradj velem! Nekem táraz biztos. Akkor tárazunk, akkor nem beszéljük ott. Ajaj, Norbi bekempelt! Vigyázz, hogyha bal oldalt jön előre folyamatosan, jön előre, most gyalogol előre. Gyalogol folyamatosan. Készülj. Figyeld a bal oldalt, én megpróbálom magamra vonni a figyelmet. Jó? Előlépett legalább a szervezőt. Az meg! Meg volt! Csak az Ali van most. Három szökös. Meg volt! Szép volt! Majdnem jó! Kicsit balra. Rajtam vannak ketten? Velem szembe! Velem szembe, jobb szél! Nem tudok kinézni, bazd. Melyik a jobb kezem? Jobb szél, bal szél, geci! Melyik a jobb kezem? Szép! Maradj velem! Maradj velem! Mindjárt, hogy üljek.
De honnan? Engem nézd az. Azt ott még? Mindjárt kiszedem nektek. Zárokba? Mindjárt kitadom nektek. Hol van? Megvan! Az nagyjából. Inkább a tiéd, nem?